Sziasztok, itt Eszter anyukám, és a mai videóban be fogjuk festeni a haját. Itt van hozzá az a pipetta, vagy mi az Isten. Jobb, aki van köve erre szerintem. Így jó, nem? Igaz, hogy a lábad is benne van, de az nem baj. Van is szerintem. Próbálom valahogy. Elég egy két vonás kötészel, és akkor készíteni kell, hogy ennyire, hogy most. Vagy itt. És most fél óra várakozás. Igen. Most hajmosás után ezt a fajfestékkel kapott balzsamot rákenjük. 5 perc, ugye? 5 percig. Ennyi lett volna a mai videó, és ilyen lett a végeredmény. Ha tetszett, iratkozzatok fel, és nyomjatok rá egy lájkot. Sziasztok! Sziasztok!